Na, addig körbemutogatom, hogy mit csináltunk a motoron. Na szóval, ugye az történt, hogy elolvadt a Simmering itt a vízpumpánál. És nem tudtuk, hogy mi baja van, kicseréltük ugye kétszer, és mind a kétszer elolvadt. És a végén most már úgy voltam, hogy jó, akkor most fölhívok egy motorszerelőt, és kiderült, hogy valószínűleg azért olvadt el, mivel itt hátul van egy, nem tudom mennyire fog a videó látszani, itt van ez a kivezetés, abban a kivezetésben ki a túlnyomás. És ez el volt dugulva, ezért nem ment ki belőle, és ahelyett, hogy ott kiment volna, itt talált könnyebb utat, mikor leveszem a kupakot, itt kinyomta magát. Itt folyamatosan mindig jött ki a Simmering, és ezért olvadt el. Én kapott egy kis sufni tuningot, kis aranyos, tök jó, hogy ide állsz, hogy ide tudjak ülni. Kis aranyos LED szalagot kapott ide, este nagyon jól néz ki. Igazából ennyik voltak, meg annyit ez eltört, az enyém az eredeti, szóval leszettem a riejúról, aztán majd veszek egy bontottat. Igazából ennyi történt a motorra, ja, más nagyon nem csináltunk rajta. Meg annyi, hogy az áttétel le lett cserélve az előző videó óta. Nagyobb áttétel van rajta, így egy kicsit több a végsebessége. Meg kell szednem az első kereket, mert a csapágyak egy kicsit gatyán vannak. Hallom innen, hogy csapágyak.
Megfagytam. Ilyenkor jön az, hogy... Mi az van meleg? Mi? Hát kesztyűben annyira nem.